köszöntünk benneteket, tudom, hogy már bemutattak, de azért én is bemutatkozom, mégiscsak úgy illik, engem Fruzsinak hívnak, és képzeljétek el, azért jöttem el ide hozzátok, hogy sokat énekeljük, és képzeljétek el, elhoztam én magammal Lacit, és ki tudja, milyen hangszer van nála. Gitár, nagyon okosak vagytok, és figyeljétek, mert van nála még egy hangszer, fülej nagyon. Ki tudja, milyen hangszer ez? Úgy bizony nagyon okosak vagytok, és képzétek, elhoztam magammal Dórit, és azt ki tudja, hogy nála milyen hangszer van. Hegedű, úgy bizony, na hát, gitára, dobbal, hegedűben, és ott ének hangunkkal érkeztünk ide hozzálok, de hogy mi is egy picit jobban megismerjünk titeket, tegye fel a kezét, aki szeret énekelni. Jó, de sokan, tegye fel a kezét, aki szeret táncolni. Aki szeret kiabálni. Azt is jól van, és aki szeret tapsolni, szuper, mert mindegyiket fogjuk majd csinálni, de először is szeretném nektek elmesélni egy álmomat. Azt az álmot, amit tegnap éjjel álmodtam. Képzeljétek el, lefeküdtem az ágyamra, behúztam a szemem, és mindjárt elmesélem, mi történt. Nagyon füleljetek, és majd ti megmondjátok, hogy szerintetek jó álom volt, vagy rossz. Tegnap éjjel az ágyikomba lefekvésnél én azt kívántam, mikor anya leoltja a nagy lámpát, küldjön értem egy angyalkát. Anya kiment, álmos lettem, túl sötét volt, kicsit féltem, hogy hirtelen nagy fényjel leszállt az angyal, eljött értem. Befogta a kezemet, én becsuktam a szememet, úgy másztunk ki az ablakon. A pizsamámban, ahogy voltam, kinn a tetőn ácsorogtam, vártam, hogy mi lesz a folytatás. A szárnyára ültem, felrepültünk, repülés közben énekeltünk. Megérkeztünk egy másik világba, bárány felhők országába. Láttunk sok-sok színes békát, békatáncot, eltáncolták ballába. A jobb után a nagy is ott volt, felhőből volt, felhőt csókot, reát csókot, vétes sütött, meggyesek. Táncikáltunk körbe-körbe, barátom lett, körbe-körbe, furuljáztunk kánomban, autót vezettem a városban, fagyit nyaltam, búvárkodtam, felhőtóban vitorláztam, felhőfolyóban úsztam én, pármáztam, bufferceztem, párnák között hemperettem, láttam kapitán Bettyesen. Na de figyelj csak, mi történt ezután? Napocska fejt elkezdett feljönni az égre, s a szobámban egyre, egyre világosabb lett. S megcsak. Hirtelen reggel lett, anya bejött és ébresztett. Én felkelek, ígérem, de most az álmom el kell mesélnem. Felhő országban jártam, és képzeld anya, annyi csodadolgot láttam. Ilyen nappal láttáncoltam, szalmabálát ugrátoztam, ruhámat a vízbe dobtam, mesztelenül utkároztam, putrikával bogócskáztam, csillagokkal dobároztam, szivárványon kézen álltam, jó hangosan kiabáltam, forogtam és eszén ültem, puha fűbe hátra döltem, lámát láttam, szedre szedtem, bocád ettem, kecskét fejtem. Jaj, anya, mondtam neki, holnap ugye eljössz velem te is. Nagyon szépen köszönjük. Na, mit gondoltok, szerintetek jó álom volt, vagy rossz? Nagyon jó, ugye? Annyira jó volt, hogy azt kívántam, bárcsak még sokáig aludhatnék, és sokáig álmodhatnám ezt a sok-sok jót,
Na de figyeljetek, gyerekek, azt mondtátok, hogy szerettek táncolni, igaz ez? Na hát ennél hangosabban, igaz ez? Na, hát akkor, mivel én is táncoltam az álmomban, vagy az álmomban, azért arra gondoltam, hogy most mi is táncolhatnánk itt egy picit, például arra a dalra, hogy előre a kezedet, aztán hátra. Hogy is van az, Laci? Kérdezzük meg, ki ismeri ezt a dalt? Ki ismeri? Előre a kezedet, utána hátra, utána mi jön? Megint előre a kezedet, utána lelazítjuk, rázzat, jön egy kis ugi-bugi, és utána egy forgás. És aztán... Napsod. Egyet! Előre a kezedet, utána hátra, előre a kezedet, utána rázzat, utána ugi-bugi, és aztán forgás. Tapsolj egyet, hajtás, előre a lábadat, utána hátra, előre a lábadat, utána rázzat, utána ugi-bugi, és aztán forgás. Tapsolj egyet, hajtás, előre a füledet, utána hátra, előre a füledet, utána rázzat, utána ugi-bugi, és aztán hatlássa. Tapsolj egyet, előre a hajadat, utána hátra, előre a hajadat, utána rázzat, utána ugi-bugi, és aztán forgás. Tapsolj és most a popsidat, előre a popsidat, utána hátra, előre a popsidat, utána rázzat, utána ugi-bugi, és aztán forgás. Tapsolj egyet, hajtás! Hát akik táncoltak, azokat nagyon-nagyon megdicsérem, nagyon ügyesek voltatok. Na de képzeljétek el, az álmomban volt még egy cirkusz is. Egy olyan cirkusz, amit a gonosz boszorkány elátkozott. És képzeljétek, az egész cirkusz a feje tetejére állt, senki sem azt csinálta, amit kellett volna. Hát tudok egy varázsigét, amivel visszaváltoztathatjuk. Segítetek nekem? Na de hangosabban, ha szeretnétek, segítetek nekem? Nagyok lesz, hát akkor, na akkor mindenki álljon szépen, egyenes hátak. Na figyelj, úgy szól a varázsigénk, hogy álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe. Hadd lássam, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre. Tehát hepperedeppe, heppendre. Na figyelj, még egyszer megpróbáljuk. Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre! Ezt jó hangosan kellene, jó? Na hát akkor jöjjön a dal, elmesélem, hogy mi történt ebben a cirkuszban, és amikor jön a varázsiga, akkor mindenki nagyon hangosan próbálja mondani, mert csak így tudjuk visszaváltoztatni a cirkuszt. Csak így mondjátok már el nekem, hogy kikkel, vagy mikkel találkozhatunk a cirkuszban? Milyen állatokkal, meg kikkel? Kis csikókkal! Csikók, kis csikókkal? Bohócokkal! Bohócokkal! Tigrisekkel is találkozhatunk néha, hát még? Ki tudja? Elefántokkal! Elefántokkal, bizonyám! Lovakkal! Lovacskákkal, hát még? Fókákkal! Ókákkal is, bizonyám. Na, még valaki, aki tud? Farkassal. Farkassal is. Te találkoztál már komolyan? Az jó félelmetes. Zsiráf. Zsiráffal. Tigrissel, bizonyám. Na hát, na gyere még, mondjál. Tigornászokkal. Oroszlán. Oroszlánokkal is. Na, elmesélem, hogy ebben a cirkuszban mi történt. És figyelj! Nagyon, mert szólok, hogy hol kell majd varázsolnunk. Na figyelj! Áll a vál a cirkuszban, mert kint már tömött sorokban jegyet várt a tisztelt közönség. Na de a boronmester elveszett, a vidám bohóc morcos lett, a kötéltáncos két bal lábbal kelt. Jaj, a jósnő fejét csóválja, na ha ez így megy tovább, nincs előadás. Hát bizony, nem lehet előadást tartani, hogyha mindenki megőrült.
összetört az ágyába, mert ráfeküdt a lusta oroszlán. Hát fél ki ez, a karnyelő meg kard helyett izgalmában karót nyelt, a zsonglőr pedig lyukas markó lett. A jósnő fejét csóválja, na az így meg tovább, nincs előadás. Igen, ez az egész tiszta őrület. Őrület! A cirkusz népen megveszed. Bizony, hogy megveszed. Csak a varázslat segíthet majd. Ha minden gyerek velem tart. De ha nem is minden gyerek, nagyon sok. Na hát gyerekek, akkor most jön az a varázsige, amit tudjátok, hogy az előbb megtanultuk a terpet, meg a tölcsét, és jó hangosan próbáljátok mondani, jó? Na figyelj! Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre! A porogmester megkerült, a bohóc felvidult, a bűvész pálcája összeport, a karnyelő pedig összeszedte minden bátorságát. A nézőtér már dugikban, ők felvonulnak sorjában, a tapsviharban fülig ér a száj. A jósnő lábát lóbálja, na jól van, akkor lesz előadás. Igen, a vált. A varázslatunk jól bevált. Hát emlékezz majd hepperedeppe heppedre. Békában újra Fruzsibán, s rögtön meglátogattam a legjobb barátomat, akit Józsikának hívnak. Egy kicsit flugos, szegény, azt hiszem nincs ki mind a négy kereke, de én nagyon-nagyon szeretem. Sírtam is róla egy dalt. És azt kellene, azt mondtátok, hogy szerettek kiabálni, ugye? Na hát így hiszi a piszi. Szerettek kiabálni? Na hát erről van szó, kérem szépen. Na, amikor felemelem a kezemet, akkor azt fogjuk kiabálni jó hangosan, hogy majszol! Mit jelent ez a szó, ki tudja, hogy majszol? Eszik. Eszik bizony, amit hallottam. Na szóval figyelj, kipróbáljuk. Amikor emelem a kezem, akkor majszol! Figyelj! Majszol! Hangosabban! Majszol! Még egyszer! Majszol! Nagyon, na így nagyon klassz lesz. Akkor jöjjön oda a Józsikáról is. Nagyon figyelj, amikor lendül a kezem, akkor kiabálunk! Józsika, Józsika csápol, rázgarikán enged ügyet. Réba fűréd alatt csendül, van csalidó hasadüllet. Józsika, Józsika boxolt, hasba küvöldet a holdat. Az eherész puha gombóc, vénkeze vissza kokozva. Na figyelj! Józsika, Józsika, Józsika alszik, forradjon ikat.
Hát tudjátok, mit szeretünk mi Józsikával nagyon csinálni? Hát táncolni. És a pingvineket is nagyon szeretjük, képzeljétek el. És én tudok egy olyan táncot, amihez varázspálca sem kell, és annak a táncnak a segítségével egy szempillantás alatt pingvinekké tudunk változni. Úgyhogy akkor arra kérem benneteket, hogy ugorjatok oda le, és álljatok föl, és mutassátok meg nekem, hogy hogyan járnak a pingvinek. Bizony, na hát akkor figyelj, nagyon mutatom a táncot, csináld utána, jó bátran? Figyelj! Dülöngélbe totyogjál, körbe-körbe forogjál. Hadásan szárnyat csapkod, a lábad rász, ilyen egyszerű, ez a ping-ping tánc. És az a legügyesebb, aki még a végig kiabálja is, hogy ping-ping tánc. Na figyelj még egyszer. Dülöngélbe totyogjál, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a ping-ping tánc! Nagyon klassz lesz, hát akkor jöjjön a dal, és csapkodj a táncot! Na milyen hónap van? December, úgy bizony. Hát akkor? Ember, ember, december, hideg, borzos erőben, sűrű habot szihálva, kiült a hegyekbe. Ha, ha, ha! Thank you.
amikor az van, hogy jaj, de jó, azt én nagyon hangosan kiabáljátok, és így belemeljük mindkét kezünket. Jaj, de jó! Na hát akkor figyelj, mert először lassú lesz, de aztán úgy be fog gyorsulni, hogy nagyon észnél kell lenni. Lassú lesz és halk is lesz. Hát akkor énekeljétek hangosabban! Hogy a Mikulás szárnyán mi az a csilingelő dolog, ami jelzi, hogy érkezik a Mikulás? Na milyen csengő? Száncsengő, bizonyám. Ezt halljátok csak? Én csinglingling, száncsengő, száncsengő, csinglingling, kilöbli, halkalni. Bördobban két padló, kok-kok-kok, nyolc patkó, nyolc patkó, kok-kok-kok, csöngzsákol hangot lop, szétváló hangerdő, csing-ling-ling, száncsengő, száncsengő, csing-ling-ling, télöplék, halkanik. Bördobban két padló, kok-kok-kok, nyolc patkó, nyolc patkó, kok-kok-kok, csöngzsákol. Hallgathatnánk a Mikulást, jó? Mert aztán úgy tudom, hogy el fog búcsúzni tőlünk, de hívjuk ide, milyen dalt ismertek, amivel ide csalogathatnánk. Például hullafejhes. Hullafejhes fejön. Na akkor, hogy a Mikulás is hallja, olyan hangosan. Fejhes, fehér hó. Elfáradtam, rengeteg gyereknél voltam, ma is, tegnap is, és még rengeteg gyerekhez kell mennem. Illapó, akkor mi most el is köszönünk tőled, utadra engedünk, mert képzeld el, nem is mondtuk, de megetettük a rénszarvasaidat, úgyhogy most már el tudnak téged húzni. Búcsúzol, énekeljük el mondjuk a Télapónak azt, hogy Télapó itt van, jó? Jó hangosan! Tudjátok, a Télapó már egy kicsit sütött, már öreg szegény, de azért nagyon szeretjük, csak jó hangosan kell énekelni neki. Na lássuk csak, így van, hogy Télapó itt van, hó a sugár.
olyan cukrot, amit szerettél volna? Jól van, akkor szia Mikulás, jó utat! Szia Mikulás! Szia! Na hát akkor gyerekek, elköszöntünk a Mikulástól, mi is elköszönünk tőletek. Szeretném, hogyha megtapsolnátok Lacit és az ő gitárját nagyon hangosan. Köszönöm szépen. És megtapsolnátok Dórit és az ő egyedüljét. És még egy picit tegyünk rá a tapsra, mert ő is Kovácsovics, Florinászok, köszönjük szépen, köszönjük szépen a figyelmet. És visszajöjjön jövőre a Mikulás, énekeljük még egyet, Mikulás, Mikulás, kedves Mikulás. Viszontlátásra, sziasztok!